Nem, van onnan a gumibot, vettem egy nem szerves nyalókát, de ne nevessél úgy ki. Nem nevettem. Nem. Folytasd, igen, nem szerves nyalókat. Hol? Pénisznyalókát, megfordítom, aki nem érti pénisznyalókát. Igen. Nem, vagy ennyi, más nem, elmondtam már mi volt a táskám, meg mi is van még most is benne. Nem érdekel most a táskát, csak mit vettél eddig valaha életedbe a shopból, azt kérdeztem. Már elmondtam. Miért vettél nem is szerves nyalókat? A fény adja el. A fény adja el azt a nyalókát. Senki, csak van. Ne hazudjál, az a nyalóka el volt nyalva.